Sziasztok! Mi vagyunk a részvédtársaságok, én vagyok Híres. Én meg a Havasi. Nagyon régen voltunk már, azért voltunk nagyon régen már, mert el voltunk foglalva mindenfélével, fontos dologgal, de rájöttünk, hogy most van egy sokkal fontosabb dolog, mint a mi elfoglaltságunk. Ahogy a magyarországi téli időátállás vagy órátállítás miatt, hogy most 8 óra az időkülönbség, és hát az 1 óra, bármilyen hihetetlen is, számít. Igen. Nagyon Csak én számít. most ma kényszerszabadságra lettem küldve, mert túl sok Szabin maradt tavalyról, ezért azt mondtam, hogy jaj, Szabin vagyok, mit csináljak? Havasi mondta, hát akkor van egy ötletem, hogy mit csináljál. Az legyen, hogy Mi a téma? Az nem lesz meglepő, hogy mi a témánk, ugyanis pár nappal ezelőtt voltam egy tüntetésen, vagy tüncikén, vagy nem tudom ki minek nevezze. Össznépi Tüntetésnek. Én lázadásnak hívtam amúgy. Szeretem az olyan szinonimát, aminek más a jelentése, de mégis tök jól hangzik. Na, tehát viccet félretéve tüntetésen voltunk, ugye te élőbe követted, ugye azt hiszem? dehogy? Nem. Én aludtam. Hát azért, ugye nektek ugye 6 órakor kezdődött, ugye az nekem hajnali 2. Szóval És az emberek föl tudnak kelni egy Super Bowl miatt hajnali föl tudnak én maradni. leszarom egyrészt tudod, hogy az amerikai foci az a buzik rögbije, tehát Super Bowl-t nem nézek. Döntők miatt szoktam maximum fölkelni, és az se hajnali 2, hanem ilyen hajnali 4, hajnali 5 körül szokott lenni. Na mindegy. Nem keltem föl, de végignéztem, illetve azért hozzá kell tennem, hogyha Magyarországon lennék, akkor valószínűleg én is kint lettem volna mindenféleképpen. Igen, tehát abban biztos vagyok, hogy te kijöttél volna, ugye én is kimentem a kisebbik fiammal, először nem akartam őt vinni, 16 éves már, de azt mondtam, még gyerek, nem akarom kivinni, félek, mert azért egy ilyen tüntetés, blablabla, aztán mindenki mondta, hogy bazd meg, hát nem az 5 éves gyerekedet viszed ki, úgyhogy úgy döntöttem, hogy akkor elviszem magammal, és nem bántam meg. Valószínűleg lehet, hogy voltak ott fiatalabbak is. Volt apuka nyakába gyerek, meg akármi. Induljunk abból, amit ugye mi egy live-ból beszélgettünk? Induljunk abból, mert figyelj, abból, mert ugye mi pont a tüntetés, amikor ugye meghirdették, ugye egy hétfői napon, ugye múlt hét hétfőn volt, ugye? Ja, múlt hét hétfőn ugye lett meghirdetve, ugye a Telex Index hát Origo nem nyilván, maximum az csak utána, de Telex Index lehozta, ugye, hogy az influencerek, vagy a youtuberek ugye kimennek tüntetni, kilépnek a virtuális térből, és mi pont előtte lévő 1-2 nappal ezelőtt beszélgettünk erről élő adásba, hogy itt lenne már az ideje, hogyha folyamatosan csak jártatják a szájukat, ugye most az Ádámékra gondolok meg ezekre, hogy kéne csinálnia az embereknek, meg miért nem csinálják úgy, mert miért nem tüntetnek, meg miért nincsenek sokan, hogy itt lenne az ideje nekik kimenni. És ez kicsit úgy érződött, minthogyha meghallották volna azt, hogy mi erről sugalunk egy ilyen pár ember által nézett élő adásba, és figyelj, ez most megtörtént. Most bocsi, de a Dopeman mondott valamit, most kitérünk Dopeman videójára is, mondott valamit, és akkor erre azt mondta, hogy ő is azt mondta, hogy ezt köszönöm szépen. És ő is azt mondta, hogy a kormány meghallotta, és köszönöm, hogy ingyen odaadtam a kormánynak a tanácsot, azért megemlíthettek volna, hogy én adtam ezt az ötletet. Tehát így effektíve mi is mondhatjuk azt, hogy az Ádám meg a Csoki meghallotta. Figyelj, azt mondta... Ádám, Csoki, Edina, Zsolti és a többiek. Figyelj, azt mondta nekem ma... A szó, amit kerestek, Köszönöm, igen. Azt mondta ma az Ádám a live-jukban, a Twitch live-on, hogy ők vasárnap erről beszéltek, és vasárnap összeültek erről dumálni. Tehát szombat este mi live-oztunk, a Csoki meg az Ádám ült a live-unk előtt, meghallgatta, amit mondtunk, összetelefonáltak, te is hallod a Hírest meg a Havasit? Igen, te hívjuk már fel az Edinát. Főztek az Edinát, halljátok, én is láttam a Hírest meg a Havasit. Figyeljetek, csináljuk. Úgyhogy akár így is történhetett. A 15 nézőből, a 10 a jó van, ez így brigádból volt. Figyelj, volt a 15 nézőből ott volt, szerintem mondom, figyelj, 15-ből ugye 4-en kommenteltek, a maradék 11, az a Zsolti, a Marci, a két csaj, a Potyondi, az Ádám, meg a Csoki, meg nem tudom, lehet, hogy még az anyukám, bár ő sose nézi a live-omat. Meg a Sün. Na, úgyhogy ő szívesen, tehát akár így is előadhatjuk a sztorit, és úgyse fognak megcáfolni minket. Tehát mi mondtuk azt, hogy gyerekek, ideje fölállni. De elviccelődhetjük a dolgot. Igen. Szívem szerint én ennek örültem először, de utána ugye veled, de ugye neked ugye küldtem, hogy ez a kis ördög megmozdult bennem, hogy hát lehet, hogy ez ilyen kis népszerűség hajhászás, ugye felülünk a lóra, de aztán rájöttem, hogy lépjünk egyet-kettőt hátra, hisz én nekem mindig
arról jártattam a pofámat ezzel kapcsolatban, hogy miért nem tesznek valamit, hogyha már ilyen bázisuk van, és végre tettek valamit, akkor most miért háborodok fel, és miért kezdem el megint a KK-n is a csomót keresni, és azt mondom, hogy ez tök jó, és én örülök neki. És tehát az első gondolatod volt az, de utána ez elmúlt, ugye? Tehát utána ez elmúlt. És megnéztem a tüntetést, végig hallgattam inkább, de nyilván képeket is néztem róla néha, amikor tudtam, és azt tudom mondani, hogy ez egy nagyon jól. Ahhoz képest, hogy 4 nap alatt, lehet, hogy 3,5 nap alatt, még a mai világban is azért, ezt így megszervezni, ilyen minőségben és szinten, én azt mondom, hogy példaértékű. És ha megtudjuk, hogy mennyi pénzből, lehet még kevesebből is, tehát lehet, hogy annyi pénzből a Fidesz tüntetésre egy széket nem visznek oda. Figyelj, a Megafon kb. 4-szer ennyit költ el naponta Facebook hirdetésre. Tehát most igaz az, hogy 2 millió forintból hozták ezt össze, hát 8 millió forint a napi Megafonos hirdetés. Tehát igazából, figyelj, azt néztem én is, hogy profi, jó, mondjuk ahhoz kellett az tényleg, hogy látszol. Várj, még miatt, mert valószínűleg nem fogják végignézni ezt a videót, és az elején kikapcsolnak. És amit neked leírtam kommentbe, én ezt rögtön az elején bedobnám itt az atombombát, hogy minden olyan ember, aki politikai megfontolásból nem támogat egy gyermekvédelmi tüntetést, főleg azért, mert mondjuk fideszes, az pedofil. Sokan írták például a Curtis is, meg a Tóth Gabi, hogy ők csak a gyerekeket kihasználják, meg arra használják ki, a politikai haszonszerzésé van. Jó, lehet, hogy így van. Lehet, hogy előbb-utóbb Nagy Ádám polgármesteri babérokra fog tölni. 5 órát fogunk ott ülni egy polgármesteri beszéd előtt. Egy jó kis fideles beszéd lesz, de nem baj. De lehet, hogy tudod mit? Törjétek politikai babérokra, de akkor sem ők dugják a gyerekeket. Igen. Na mindegy, ezt akartam csak így mondani az elején, és mondjad, amit akarsz. Amúgy nem törne politikai babérra, hál' Istennek, és tudjátok, ez mindig is így működött, hogy az ember, aki tudná csinálni, az nem akarja csinálni, aki meg nagyon erősködik, hogy ő akarja csinálni, az bár ne csinálná. És például Csoki lehet, hogy jó lenne, de eszébe sincs politikai pályára menni, mert tudja, hogy az mekkora, azt, hogy hülye vagy, eszébe sincs oda menni. És ő tudom, hogy alkalmas lenne rá. Aki meg megy, hogy én akarom, csinálni akarom, faszom. Na, viszont... De nem akarnak. Nekem nem ez jött le a tüntetésről abszolút. Tehát hogy lejött egy bizonyos részen, de azt majd később mondjad. Utána kielmezzük a beszédeket körülbelül. Nem nézzük meg, csak beszéljük. Nem, csak kielmezzük. Na, viszont a másik az, hogy Havasi felvetett egy ötletet, amit én elküldtem a Csokinak amúgy. Tényleg? És elküldtem neki, nem tettem bele a videóba, hanem inkább elküldtem neki az ötletet, és azt mondta, hogy nagyon jó, tetszik neki, valami hasonlón gondolkodnak ők is. Na, hát az meg egy rugóra jár az agyunk, igen. Akkor elmondhatjuk, hogy mi az ötletem? Mi volt az, amit neked felvetettem? Szerintem mondjuk el, hisz ha megvalósul, akkor most már bizonyíthatóan a mi ötletünk. Hogy igen, de hát ők is hasonlóan gondolkodnak, lehet, hogy nem pont ugyanazon. Nekem az volt az ötletem, hogy én egy valamit hiányoltam a tüntetésről. Nagyon jól leszervezték, hogy ne legyenek párt lobogók. Nem is volt. Én se láttam. Lehet, hogy valahol volt a sarokban. Én nem láttam. Ugye sokan írták, hogy jó, de a Momentum is szervezi az embereket, meg toboroz, most azt nem lehet megtiltani. Hogy momentumos emberek szóljanak a haverjaknak, hogy menjenek ők is. Nyilván ezt nem lehet meg. De nem voltak pártlogók, lobogók, címerek, se semmi. Legközelebb vigyetek magatokkal. Mindenki vigyen magával magyar zászlót. Igen. És én ezt mondtam ahogy Ázacsiskába kis félformentes rajzlapra. Utálom azt, Urgapácika. Igen, utáltam azt mindig is, hogy egy bizonyos párt, vagy oldal, vagy csoportosulás kisajátít valamit, és a magyar zászlót ugye elvette a jobb oldalnak nevezett valami. Először ugye a szélső, ahogy elvették az Árpád-sávos zászlót, ahogy elvették a magyar zászlót, ugye MSZP-s tüntetésen szinte nem is látsz magyar zászlót, vagy mondjuk DK-s izén, mert hát az már a Fideszé. Nem a Fideszé! Az a magyaroké, az a tiétek. És pont és ezt az szeretnénk. is magyar, a meleg is magyar, a tüntető is magyar, a DK-s is magyar, mindenki magyar. Vigyetek magatokkal magyar zászlót, és basszátok fel, az úgy fogja triggerelni az ilyen Bohár Dániel, meg ilyen büdös utolsó talpnyaló faszopókat, hogy az összes pénzeteket el fogják küldeni Facebook-ért. Hogy mit képzelnek a balos lipsik, hogy magyar zászlót lengetnek. Szerintem migráns simogató Soros Bérenc. A tüntetésen nem baloldali lipsi migráns simogató buzik voltak, hanem emberek, szerintem pártállástól függetlenül mindenki, aki
egyetértett ezzel az üggyel, és egyetértett azzal, hogy igenis fel kell szólalni, egyrészt, másrészt magyarok vagyunk mindannyian, és én magyarnak tartom magam, én a magyar zászlót szeretném lengetni, bár én a kopasz fejemmel kicsit már más színezete van a dolognak. Ne vegyél fel. Én azt tapasztaltam, hogy ott az emberek az ügy miatt jöttek ki, és tényleg pártállástól függetlenül, és viszont, amit nagyon sokan ugye a jobb oldalról... Hát azért pártállástól függetlenül azért ezt maradjunk úgy, hogy több volt az ellenzéki. Jó, ezt hadd mondjam, várja, igen. Tehát amit tapasztal a jobb oldalról, hogy de volt mocskos Fidesz bekiabálás, de volt Orbán takaró bekiabálás. Igen, ahogy a kommentfalon nem tudod megszűrni, hogy hirtelen mondjuk ki mit írjon azonnal. Tehát attól meg kit szidjanak. Nyilván aki hatalmon van. A fontos, hogy a színpadról nem kiabálták, mert a probléma az lenne, ha kiállt van a csoki, és azt mondja, hogy Orbán takaró, hogy na onnantól kezdve igaza lehet. De mi van abban az esetben? Figyelj! Mi van abban az esetben, ha én is megfordítom a dolgokat, és azt mondom, a Fidesz küldte oda az Orbán takaró és mocskos fideszes embereket azért, hogy utána ezt felhasználhassa. És oda küldött 1500 embert, hogy mocskos Fidesz, kiabálják, és utána látjátok, ezt meg oda küldött 100 embert, hogy menjenek oda a Fidesz székház elé. Igen, vagy tehát mi van akkor, ha bazd meg, ők küldték oda azért, hogy az egészet nem valószínű, senki én amúgy ajánlottam sok mindenki ismerősnek ez a tüntetés, szerint azt hiszem 1-2 el is ment, akik amúgy nem ellenzékiek, mert azt mondtam, hogy gyerekek, menjetek ki, nézzétek meg, ugye nagyon sokan a tüntetés előtt már úgy elkezdték fikázni, jó a büdös a libernyák, hát az szokásos duma, és akkor leírtam nekik, amit ugye neked is mondtam beszélni, hogy pázd meg úgy fikáztok egy filmet, hogy nem is láttátok még. Menjék ki, és utána mondd el a véleményet. Nézd meg, beszélgessetek, kommunikálj az emberekkel, kik vannak ott, mik vannak ott. Persze lehet, hogy nem minden fog tetszeni, amit hallasz. Lehet, ez a film se fog tetszeni, mert elmész megnézni a moziba, és utána úgy jössz ki, hogy azért kár volt kidobni a pénzemet és az időmet erre a szarra. Neked ki tetszett a legjobban? Nekem Csoki. Nekem azért tetszett Csoki a legjobban, mert bár a Csoki, akkor nem tudom, hogy hívják azt a lányt. Tudod mit? Legyünk gecik, listázzuk a beszédeket. Állítsunk fel egy sorrendet. Jó, akkor mondom az én sorrendemet. Tehát nekem első helyen akkor nem a Csoki állt, hanem a második lány, aki azt az ominózus mondatot mondta, hogy a hasonlóság köztem és a miniszterelnök között, igen, nem tudom, hogy hívják, bocsánatok, a névem olyan nagyon rossz. A legdurvább, amiről senki nem beszél, amit senki nem hozott le, az összevágás, amit a 3 csaj csinált. Nekem az ott sírtam. Maradjunk a beszélgetésben. Oké, de azt is egy felszólalásnak vehetjük, jó? Persze az a felszólalás része volt, úgymond a performance része. Igen, oké, de akkor nekem az első helyen az a csaján nem jut eszembe, a Csilla, nem tudom, ő áll az első helyen. A második helyen, nekem egy megosztott második hely a Csoki meg a Potyondi Edina között, és azért, mert mind a kettő másban volt jó, mind a kettő nagyon erős volt, de a Csoki abban volt erős, hogy látszott, hogy ő neki kezdő, ő nem érte ehhez, ő nem egy szónok, lehet, hogy szónoklattamból 3-as volt, érted? Nem ért hozzá, viszont nagyon jól összerakta, nagyon jól megugrotta, nagyon őszinte volt, tetszett a beszéde, tetszett, ahogy felépítette, tetszett az őszintesége, tetszett az, ahogy tolta. Én őszintén kedvesen amatőrnek tartottam, viszont ezért is éreztem úgy, hogy jobban közel áll hozzám, vagy az emberekhez szerint. Igen, ezért. A Potyondi viszont pont azért van együtt a Csokival, mert a Potyondi meg borzasztóan profin fölépített, nagyon profin előadva, kiállt, tudta, mikor kell határszünetet tartani, tudta, milyen arcot kell vágni, tudta, mi az a mondat, ami triggereli az embereket, tudta, mit, hogyan, és a Potyondi olyan szinten felhergelte a közönséget, hogy olyan szinten, hogy én féltem, hogy mondom, most így itt hagyják a közönséget, akkor ezek tényleg elindulnak a székház felé, mert föl lett hergelve. És azért okosak voltak, mert utána jöttek, hogy akkor jó, lemegyünk közétek, és szedhettek pénzt. Tehát a Potyondi borzasztóan jól összerakott, és ha Potyondi azt mondta volna, akkor induljunk és bontsuk le a Fidesz székházat, indultam volna még én is mentem volna, mert nagyon jó, csak ő profi. Tehát az övé, az a hideg profizmus volt, a Csokié, meg az őszinte amatőr. Tehát, hogy de ezek vannak nekem a második helyen. Harmadik helyen nekem Azaria áll,
azért, mert sajnálom, hogy ő ugye nem élőbe bejelentkezett, hanem egy előre fölvett szöveget mondott, nem tudott hatásszünetet tartani. Csomó mondatát megtapsolta volna a közönség, meg fújogtak volna, ahol fújogni kell, viszont ment tovább a duma, és emiatt rossz volt, hogy nem tudott olyan hatásszünetet tartani, amit egy szónok tart, amit a Potyoni tudott tartani, amit a Csoki tudott tartani, amit a Zsolti tudott tartani. Tehát nekem ő van a harmadik, negyed, tehát akkor lehet a második helyen ugye a Potyondi megosztott helyen, ugye? Persze, lehet, hogyne. Lehet, mert mind a kettő másért, tehát nem tudok különbséget tenni ők köztük, úgyhogy harmadik nekem az Azaria volt, negyedik volt a Zsolti. A Zsolti nekem azt hozta, amit hozni kellett, tehát feljutott sem lehet. Tehát a Zsoltitól ezt vártuk. Tehát a Zsolti ugyanazt mondta el, amit videóiban el szokott mondani, nem volt semmi különbség, még a stílusa, ahogy kiállt, és még ilyen személyeskedően és ilyen viccelődött is, hogy mi van, több tapsot adtuk a Marcinak, mind nekem. Na, tehát ugye ez a tipikus Zsolt is ilyen ego dolog, amit várunk tőle, ami megszokott tőle, tehát ő nála semmi meglepi nem volt. Tehát ő mint egy Showtime videót néztem volna. Tehát ha kisebb a fasza neki, akkor is előrébb kell állni, hogy nagyobbnak tűnjön. Igen, de ezzel nincs baj, mert tudjuk, hogy ő ilyen, mert tőle ezt vártuk, tehát kaptam, amit vártam, tehát a Zsoltival nem volt gond, tehát csak emiatt nem érzem őt egy kiemelkedő valaminek, amiket elmondott, nagyon súlyos dolgokat mondott el, de nagy részét már elmondta, nagy részét ő nem volt meglepetés, de azért tényleg ott is azért tehát jó, hogy ő kezdte, tehát szerintem ez egy nagyon jó kezdés volt. És az utolsó helyen áll nekem a másik lány, akinek a nevét sem tudom, az ő beszédére bevallom őszintén annyira nem is emlékszem. Tehát ő valamiért nem hagyott, ő volt az, aki örökbefogadott gyereke van, de nem nagyon tudok kiemelni. Rövid is volt, az övé rövid is volt amúgy szerintem. Az ő beszéde után volt ez az összevágott videó. A bevágás, szerintem az csak azt nem tudom, hogy melyikőjükhöz kössem azt a videót, úgyhogy azt én nem hozzákötöm. Hozzám ő jelentette be, szóval kössük hozzá. De ugye akkor viszont ő lenne az első helyen, ha érted. Tehát, hogy önmagában az ő beszéde, ugye nekem az első, legelső helyen ez a videó áll külön. Na mindegy, szóval ő az utolsó, mert őt nem tudom, a Marci meg műsorvezető volt. Úgyhogy nekem ez az én listám. Ja. Most mondd a te listád. Az én listám az nyilván a Csoki, ez az őszinte amatőr, az nekem sokkal közelebb állt hozzám. Nekem a második Azaria, ugyanebből a szempontból, és szerintem még amatőrebb lett volna, hogyha ez egész élőbe zajlik, és pont neki is az amatőr bája, bármennyire is profi a színpadon, azért teljesen más a közeg. A harmadik ne haragudjatok lányok, a második lány. Nálam ő ugye ő vicces volt, erős volt, tényleg jó. Az is egy jól összerakott, kellemes beszéd. A negyedik az az első lány volt, mert akkor hozzácsatolom a videót, mert nekem az hatásvadász volt. Jó volt összerakva, tényleg erős volt, de hatásvadász, ami kell. Engem nem hatott meg, ez a filmben se hatna meg, tehát én nem szeretem azt, amikor a filmekben is ez a tudod, hogy mi fog jönni, és ezt várod, hogy csak de... Jó, akkor most sírjuk és tölögessem a könnyemet. Értem én, hogy kemény, értem én, hogy vérlázító maga az egész, csak nekem túlságosan hatásvadász volt. Utolsó előtti az Edina lesz. Nekem ő túlságosan profi volt. Nekem tényleg már olyan volt néha így a tekintet, egy a fények miatt is, hogy már csak egy pici bajusz kell oda rajzolni a izének, a megafonosoknak is már is megkapjuk a paródia Edinát. Nekem túlságosan sok volt. Ha őszinte volt és szívből jött, akkor elnézést kérek, de nekem túlságosan túl volt tolva, attól függ, és ugye én kiéreztem ugye azt, hogy te is mondtad ezt a hideg profizmus azért. Jól el volt ez gyakorolva, mi nyilván ért hozzá. A utolsó nálam Zsolti. Engem ő nem hat meg semmiféleképpen. Szegény Zsolti! Nem meleg. Bubu. Azt vártam, amit kaptam, de úgy engem nem hatott meg, abszolút. Tőle azt kaptam, amit vártam, és örülök, hogy ő kezdte, és szerintem ezt érezték a többiek is, mert úgy építették fel, hogy a Zsolti kezdte pontosan azért, mert tudták, hogy Zsolti lesz a legkisebb hatással az emberekre. És az utolsó volt a leggyengébb láncszem. Az utolsó kettő az a csaj volt, aki kurva jó volt, akinek nem tudom a nevét, de szerintem ugye aki nálam az első helyen áll, és a legutolsó meg az Edina volt, aki meg ugye a legprofibb, meg ő az egésznek a kitalálója. Tehát szerintem úgy építették fel, hogy tényleg kezdje a Zsolti, utána jön a Csoki, aki tapasztalatlan, és így szépen megvolt ez. Közönség is jó volt.
nyilván igen. Ott volt ez a mocskos fideszezés, annyi szerintem bele kell, hogy férjen. Kétszer volt, hogy nem lehet, volt mindegy, bele kell, hogy férjen. Tehát ekkora tömegnél az, hogy tényleg pár száz, vagy pár ezer ember, 150 000-ből, ha tényleg annyian voltak 150 000-ből, akkor ennyi kiszól. Szerintem egyrészt abszolút tényleg belefér, most egy hangos kisebbség az mindenhol van, tehát mondom, komment szekcióban is szokott lenni, tehát hogy ezzel nincs nem gond. Hiszem, hogy ők is rosszat akartak ezzel, csak hát lehet, hogy ők tényleg abban a lelkiállapotban voltak, hogy ugye hát azért a tömeg az képes elvinni az embert, meg hát azért attól függ, hogy jól beszél. Tehát lehet, hogy én ugye azért vagyok ilyen rideg vele, mert én ugye ezt felvételről néztem. Tehát lehet, hogy én ott álltam volna, akkor teljesen másképp állok a dolgok. Igen, tehát ha ott álltál volna, nem is nézted a felvételről, hallgatod, de az, hogy ott állsz benne egy kibaszott a tömeg közepén, érzed a feszültséget, érzed azt, hogy előtte már voltak emberek, akik hergeltek, és csak előjön az Edina, és elkezd hergelni, de nem úgy hergelt, az volt a durva, nem úgy hergelt, hogy na, akkor most menjél lázadjál, hanem hogy nyisd ki a szemed, és akkor el is mondja, hogy elegem van abból, hogy kijövünk, beszélünk, hazamegyünk, nem történik semmi. Tehát nekem tetszettek a tetszettek a mondatai, és pont jó, ezért az nagyon jó volt, hogy mindenki szinte a témánál maradt. Bocsi, most eszembe, úgyhogy most kötök rá egy kicsit a Dopeman dologra. A Dopeman mondta, hogy nem volt tüntetés volt, meg így nem lehet kormányt váltani, meg nem volt tökük, meg nem volt Hát üzenem Dopemannek, hogy igazából erről szólt az egész videó, ezt 3 mondatban el lehet mondani a Dopeman videót, amit egy órán keresztül pofázott. De egy órán keresztül pofázik arról, hogy nem volt tökük, utána a végén meg elmondja, hogy az a tömeg, ami a jó ügy érdekében lincsel, az ugyanúgy rosszat tesz, hisz lincselni rossz dolog. Akkor mi a kurványán van már, bocsánat, hogy elmondja azt, hogy nem volt tökük a végén, meg hogy aki meg lázad, vagy valami... meg ő az ősbölény, meg akinek van töke. Igen, de a végén meg pont magának mond ellent, hogy az, amelyik ha jó ügy érdekében lincsel, tök mindegy, az nem jó. Te akkor most mi van? Most lincseljünk, vagy ne lincseljünk? Na és a lényeg az, hogy ezt üzenem Dopemannek, hogy én ott voltam, én nem azért imádkoztam, hogy ne menjen utána senki, egy ember se menjen oda, sajnos egy páran oda mentek, egy ember se lázadozzon, mindenki békésen menjen haza, és viszont olyan volt a szitu, hogy ott állt az Edina, és látott az Edina arcán is, hogy bazd meg, ha most azt mondom, hogy gyerekek, induljunk meg, akkor megindul ez a 150 000 ember, akit akkor még csak 40 000-nek hittek, és látszott az arcán, hogy bassz meg, csak ennyit kéne mondanom, és éreztem is, hogy ennyit kellett volna mondani. Van a kezembe. Mondjad? Mekkora hatalom van a kezedben. Igen, hogy ott volt a kezében a hatalom, és azt mondja egy kicsit idő, gyerekek, elegem van, induljunk meg most azonnal, és lejött volna a színpadról, elindul, ment volna mögött a tömeg, abban a pillanatban, bazdmeg, egy megafonnal nyomta volna, és nem olyan megafonnal, azonnal mentek volna utána. De nem történt ilyen. Azért, hanem... Nem is, hál' Istennek, tehát a Dopeman az... Aki esetleg meghallgatna a Dopemannek a videóját erről a tüntetésről, vagy ellenkezésről, vagy bármivel kapcsolatban, nép összetömörülésről, vagy tüntetésnek sem nevezném, ez inkább felhívás. Igen. Az első 15 percet hallgassa meg, az 1 órából is mindent meghallgatott. Tehát bőven az egész arról szól, hogy töketlenek, buzik, a Dopeman mekkora jó arc, a Dopeman az igazi rockstar. Meg a nevükkel játszik, hogy Ede, meg hogy mennyi LMBTQ-skó van a szervezők között, ki a Marci, meg a Zsolti. És akkor mi van? Mi köze van annak, hogy a gyerekvédelemért kiáll valaki, hogy buzia vagy sem? Meg, hogy a család mennyire fontos, és a családot baszta szét ez a kapitalista társadalom, és hogy nincs már család. Ez ilyen, tehát, na mindegy, tehát, fú, na mindegy. Nem is értettem, hogy miket magyarázott már össze-vissza csapomba. Én meghallgattam a Dopeman videót, de kár volt. Kár volt. Hát nekem itt 10 perc hátra lenne belőle, de már... Abban a 10 percben mond magának ellent, zen buddhizmusról beszél. Jó, akkor majd meghallgatom. Előtte meg arról beszél, hogy de úgy kellett volna menni. Hogy azt a jobb... Még jobb oldalak sem merem mondani, mert az jobb oldal szégyenebb az meg az ilyen is. Tehát ez egy gusztustalan csúszónak. Felrájt Bede Zsolt. Ja, Bede Zsolt. Kiírta az a hülye faszopó, hogy ha megbezzeg a mi időnkben a csurkapistának a 200 000-en voltunk a tüntetés, ez még nem volt internet, minden hónapban volt. Jó, mondom, de az mindig le volt fixálva, az meg is most internet ide vagy oda, a faszopó gyökér. Ez egy 3,5 nap alatt lesz leszervezve.
De amúgy igen, kedden vagy mikor írtál nekem, hogy te lesz ez a tüntetés. És ez értem, hogy megjelent az internetes újságokban, de régen az, hogy a csurka tüntetés szervez, az megjelent a Magyar Nemzetben, megjelent minden újságon, és akkor mindenki újságot olvasott. Meg tudtuk, hogy a csurka a Hősök terén mélyébb gyűlést tart. Tehát, hogy ez ilyen... Minden hónap végén, minden hónap utolsó vasárnapján. Na, de hogy figyelj, és tényleg ez 3 vagy 4 nap alatt lett leszervezve ez az egész dolog. Rengetegen beálltak, mert rengeteg emberhez eljutott, és rengeteg ember ki is ment, és föl is állt, és még mindig ott tartok, hogy bármit mond a Dopeman, bármit mond a Ferrari Ádám, bármit mond az M1, ez még mindig az alaptézis, hogy van pár megmondó ember az interneten, aki szájkaratés, aki arról szól, hogy kiáll és kamerába elmondja a saját hülyeségét, a Potyondi Edin, a Zsolti, a jó van ez ilyes srácok. Tehát egy ilyen kis szájkaratés fotelforradalmárok. És ezek az emberek azt mondták, hogy elég a szájkaratéból. Nézzük meg, hogy mire vagyunk képesek, nézzük meg, hogy mi van akkor, ha kinyitjuk a pofánkat és kimegyünk, és ez lett az eredménye. És amikor mondja a Dopeman is, hogy mert hogy Zsolti azt mondja, hogy mit akarunk elérni ezt, hogy itt vagyunk, hogy ez mekkora gáz, ez olyan, mint igen, Besényi Pista bácsi is, hogy ahova mész, ott vagy. Bazd meg, a Dopeman akkor nem értette meg az egésznek a lényegét, hogy az egész arról szólt, hogy ki tudunk-e állni, hogy van-e olyan... Egyrészt ki tudunk állni, 2, ez mindig a gyermekvédelemről szólt, és az ezzel kapcsolatos igazából felhívás és üzenetközvetítés lett volna ennek a célja, és szerintem hála Istennek az is, meg is jött. Az is volt, igen, tehát lett is. Nem kormánydöntés. A Dopeman nem tudom, mit várt. És a Dopeman azt mondja, mert hogy nézd meg, a kormány most ezt meg ezt csinálja, akkor be lehet kussolni. Hát akkor elérte a célját, mert a cél az volt, hogy a kormány foglalkozzon, és a kormány hozzon egy ilyen döntést. És erre mondta Dopeman, hogy a kormány másnap hozott egy ilyen döntést, és hogy akkor innentől kezdve mit ér az ő forradalmuk, ha a kormány megcsinálta. Akkor megtapsoljuk, mert ez volt a cél. És elmondta a végén is a Marci, hogy nem 50 000 embernek kell ezen dolgoznia, 199 embernek kell ezen dolgoznia. Igen. Én úgy gondolom, hogy ez egy jó buli, azért attól függetlenül most itt a bulit tegyük azért nagyon idézőjelbe, de az, hogy az emberek összejönnek, beszéljenek, meghallgassák egymást, akár tudjanak egy értelmes kommunikációt lefolytatni esetleg utána, meg ugye, amit ugye beszéltünk mi utána, hogy gyerekek, ez péntek este 6-kor volt. De még hétköznap is ráadásul azért ahhoz képest, de akkor péntek este 6-kor, de legyen tudjátok szombat este 6-kor, teljesen mindegy. 8-kor véget ért. Utána még el lehet menni sörözni, meg lehet beszélni a dolgokat, még ott van az éjszaka, el lehet menni bulizni. A másik az, hogy basszus, meg lehet küldetni a gyereket, teljesen emberi időben volt. Tehát, hogy nem sokon múlt, hogy nem tudok elmenni, mert a munkahely, ugye én 70 kilométerre lakom Budapesttől, tehát nekem innen 4-kor el kellett indulnom, hogy én még le is tudja parkolni, és még oda is érek, és még a tömeg elejében, nem tudom, ott elég közel a színpadhoz, tehát én még láttam élőben ekkorában az embereket, kicsit nagyobba. Meg amit te mondtál, ugye, azt ne felejtsd el mondani, hogy hát ugye bebizonyosodott, vagy be fog bizonyosodni az is, hogy ugye a YouTube-ot nem lehet elhallgattatni. A másik az, hogy igen, hogy a Facebookra beférkőzött, az írott sajtóba beférkőzött, most már ugye a TV, az online, de a YouTube az valahogy még mindig az a szabad platform, ahonnan ilyen kezdeményezések ki tudják nőni magukat. És igen, és innentől kezdve ez valamilyen szinten félelmetes, hogy a YouTube-ot nem tudta leuralni a propaganda, és a YouTube-ról ki tudnak nőni ilyen dolgok. Amíg utána le akar nyomni, és a Facebookon le fogja tudni nyomni, meg az M1-en le fogja tudni nyomni, és a Facebookon mindenki gyűlölni fogja ezt az egészet, az M1-en is, de a YouTube-on nem. És a való életben sem, hisz 150 000 ember kiment, meg még kb. 500 000 nézte élőben. Amúgy pont az a nagy arcam, hogy ugye mondta... Ja, meg még annyi, hogyha ilyen tüntetés van, és ugye a magyar zászló mellett amúgy, hogy ugye amit én azt mondom, hogy vigyetek ki, én kivinném, ha otthon lennék. Ha véletlen esetleg pont ott leszek Magyarországon, és lesz egy, esküszöm, el fogok menni, híres ember föl fogja videóra rakni, mert valószínűleg hand in hand fogunk menni kéz a kézben, az biztos. pacikkal, körülövezve, és úgyis... Bár én így fogom a kezed, mert ennyivel magasabb vagy nálam, de igen. Lényegtelen, akkor viszlek, mint apa a fiát. Oké, Orbán takarodj, rendben van. Viszont amikor halljátok, hogy a tömeg azt mondja, hogy Orbán takarodj, akkor visszakézből, akik nem ezt mondják, azok ugyanazt, azok mondják azt is, hogy Gyurcsány takarodj. Jó, hogy egyszerre.
egyszerre. Ahogy akár oda-vissza válaszolgatva egymásnak, és innentől kezdve. Igen. Hát valaki ki is írt ez a Én azt gondolom, hogy ez a két ember... Gyurban Vikrenc takarodj? Vagy mi volt valaki? Valami Gyurban Vikrenc takarodj? Vagy valami, vagy volt valami ilyen... De valószínűleg, hogyha lehet, hogyha otthon élnék, és mondjuk valószínűleg nem lenne túl nagy bajom, akkor se. De ha véletlenül én elkeseredett szituációban lennék, én már biztos, hogy én már a Ferenc testvér háza előtt én ott trónolnék egy kurva nagy plakettal, hogy takarodjam az anyádba innen. Te is. Amúgy igen, tehát mind a kettő, tehát egy éremnek a két oldal, és az egész érmet kéne kidobni a picsába. Ez szerintem egy fontos momentum volt, hogy a végén Persze. Közösen elénekeltük a himnusz, hisz magyarok vagyunk, a himnusz nem a Fideszé, nem a mi hazánké, a himnusz a miénk, ami mindenki. Szerintem legközelebb magyar zászlóval mindenkinek el a Székely himnuszt is, és azzal aztán biztos, hogy kibassza a biztosítékot. Vagy mindenki vigyen magyar... De ugye a Zsolti szívéletet kézzel nyomja a Székely himnusz. Igen, mondjuk az szerintem az a Zsolti, ott áll a magyar zászlóval, és szívéletet kézzel énekelni a Székely himnusz. Hogy ki tudja, merre. Vagy mindegy vérből valók vagyunk, vagy micsoda. Hát bazd meg, ha valami tribűt zenekart felkérnének, akinek tényleg hasonló, a hangot tegyük idézőjelbe, hasonló hangja van, mint az ismerős arcok frontemberének, akinek nem tudom mi a neve, mert itt egy alávalóbb zenekar. Na jó, nem annyira alávaló, mint a Kárpátia, hát az mindenek a legalja. De tehát az egyvérből való vagyunk, ez borzasztó. Ugye abban csináltuk is egy dalszövegelemzést erre a csatornára. De, ki nem látta, az nézze meg. Viszont, bocsi, amit... Nézze meg. De bazd meg, tényleg, magyar zászló, Székely himnusz, egyvérből valók vagyunk, és ezt elnyomnátok egy ilyen tüntetésen, és gyerekek, ott mit csinál? Minden fegyvert kivesztek a kezükből. Mindent. Olyan szinten fölenek baszva. Már csak a marad gyerekek, a szálasi induló nekik, de tényleg. És akkor a végére az, hogy nekem azt tetszett, hogy a legvégén ugye pont, amikor ott volt a felhelgelt tömeg, és azt arra használtak, hogy rendben, akkor itt vannak a dobozok, itt vannak a perselyek, mennek körbe, és meg lehet tölteni. És azt néztem, képzeld el, hogy ott álltam benne a tömegben, és elindult lefelé a sok mozgó urna. Ugye mindenki, aki fönn volt, nem az, hogy hátul félre vonulnak, és akkor mi bevonulunk hátra. Te csokihoz akartam menni, de sajnos az Ádámhoz tudtál csak. Én a csokihoz akartam menni, de az Ádámhoz jutottam. Tehát, hogy nem az, hogy félrevonultak hátra, és akkor azt mondták, hogy jó, akkor mi most megbújjunk a rendőrkordon mögé bebújjunk, hanem bejöttek a közönségbe. A tömeg nem elindult kifelé, hanem azt láttam, mindenki nyúl a pénztárcáért, veszi elő a pénzt, és volt mellettem egy srác, aki azt mondta a srác, hogy figyelj, hatalmas a tömeg, ott van fönn a számlaszám, én inkább most utalok, ha lesz net. És elkezdte fölírni a számlaszámot. Tehát ott, és kiderült, hogy valószínűleg nem kamuzott, mert rengeteg pénz összejött a végére, tehát utaltak elég sokan. De a lényeg az, hogy tetszett az, hogy a végén ilyen gyűjtés volt, és azt a feszültséget, ami benned volt, azt arra használták, amikor előveszed a kis pénztárcát, és beleteszed a pénzt a dobozba. És a végén, ahogy igen, és tehát, hogy nem hagyták ott az embereket, hanem lehet akkor nyomulni előre a ládákhoz, és nyomultak is az emberek előre a ládákhoz. De csak azt tudom mondani, hogy csak így tovább. Tehát én mindenféleképpen, tehát még azt, ha oly sok mindenben nem is értünk egyet, Ádám mékkal mondjuk, nem úgy, mint barátok, hanem mit tudom én, abban a XY témákban nem értünk egyet, attól függetlenül valamiben egyetértünk, és azt támogatni kell. És én egyetértek abban, hogyha valakinek nem tetszik valami, akkor az igenis menjen ki és tüntessen, vagy álljon ki az igazáért, ha úgy gondolja, hogy neki van igaza, akkor álljon ki és csinálja meg oldaltól és politikai vérmérséklettől függetlenül. Igen, és a másik, ami fontos, hogy én hasonló módon azt üzenem, hogy ilyenkor számíthatnak rám, tehát ugye engem senki nem kérdezi meg, hogy aláírom ezt a petíciót, és az én nevem nem szerepelt ott a listán. Vigyél a nyakadba egy képet rólam, nyomtass ki és vigyél magaddal. Ja igen, tehát az én nevem nem szerepelt a listán, de jelzem, hogy én is teljes merszélességgel beállok az ügy mellé,
és ha ilyen megmozdulás van, ott számíthatnak rám, ahogy most is. És arra vagyok még kíváncsi, hogy hány tartalomgyártó fog erről beszélni. Ugye te a saját csatornádon nem beszéltél, de ezt te kezdeményezted, tehát ezen a csatornán effektíve... Talán egy kocsi vlogon megemlítem majd. Igen, de ezen a csatornán te, mint tartalomgyártó, el is mondtad, amit el akarsz mondani, tehát te felszólaltál, úgymond. Viszont kíváncsi vagyok, azt tudom, hogy Magyarosi rakott ki Instagram képet, tehát ő ott volt, szerintem ő fog rakni ki videót, de például tegnapi live-onban nehezményezték, hogy a VR-ék nem beszélnek róla, miközben a putyinos izéről beszéltek, interjúról, ugye? Nem beszélnek róla, de ekkora egy büdös faszopó csicskákat te ezek is. Hát ennek az egyik legnagyobb dolog, lehetne beszélni róla, de azért meg tudták hívni az Ádámot a nézettségnövelésért. Figyelj, és ezzel most föl kellett, hogy basszál? Ugyan mondták, hogy a Nessai se beszél róla, bár a Nessai elvileg aznap hamarabb abba hagyta a live-ját, és lehet, hogy azért meg kiment a tüntetésre, nem tudni, de hogy ő se beszélt róla, és én azt mondtam... De azt, hogy a Nessai nem csinál a külön videót, jó, mert 5 éveseknek csinál játék, gamer tartalmat, rendben van. De a VR, aki elvileg ilyen napi dolgokkal foglalkozik, a Happy Hour-ra, vagy mi a faszomban van, mit csinálnak azok. De elmennek a picsába, de ekkor egy alamuszi-nyuszi beszari köcsögöket, mitől fosnak, hogy pár ezer ember kevesebben fogja nézni? Akkor takarodjon a kurva anyjába. Nem fölkúrni akartak, de most én arra vagyok kíváncsi, hogy én megvédtem mindenkit abból a szempontból, hogy várjál, ez pénteken történt, még hétfőn, kedden, még akár csinálhatnak tartalmat ezek az emberek. Jó, jogos. Hogy hétvégén... Akkor most kivágjuk. Oké, de nem, ezt bent tartjuk, hogy ha nem csináltak, akkor rohadjanak meg, ha csináltak, akkor meg respekt. Tehát, hogy a hétvégén lehet, hogy családdal volt mindenki, hétfőn, kedden én még megvárom, mert például a Magyarosi, bocsi, ő kedden szokta kirakni videóit, tehát a Magyarosi videójára keddig várni kell, ha csinál. És én azt mondtam, hogy nézzük meg, ha ezen a héten emberek nem szólnak erről, tartalomgyártók, akkor onnantól lehet őket leírni, de mondjuk most nem tudom, hogy Pamkutyának beszélni kell erről, egy Just Feedmannek beszélni kell erről, mondjuk én várnám az ő videóikat. Jó, elvileg aláírtak a petíciót, szóval nem kell. Félreértés ne esik, ha nem az a tematikája a csatornájának, ha mit tényleg valaki Disney rajzfilm hercegnek koncol föl sátánista szertartás keretein belül, és csak olyan videói vannak kint, akkor nyilván az elég hülyén veszik, hogy megszakítjuk adásunkat, mert most tüntetés van. Nyilván az hülyén veszik ide, hogyha mondjuk de a Ravencrox Bandi például beszélt róla. És ő beszélt róla. De például, ha egy Ravencrox Bandi, ha mondjuk tényleg egy olyan tartalomgyártó, aki úgymond valamennyire közélettel foglalkozik, még akármilyen színvonalon és szinten is. És de a Bandi már nem. És azért mondta a videóját. Ő megszakította, mert ő már sörkostól meg szakácskodik, meg fő. És erre mondta, hogy visszaveszi a jelvényt, erre az időre, és ő a szolgálati fegyvert meg a jelvényt visszaveszi, és ő is, aki már mondta, hogy ő kilépett. De tudod, hogy miért veszi vissza a jelvényt? Miért? Mert irigy. Ja, mert irigy, igen. Tehát megirigyelte a nézettséget. Igen, irigy. Mindenki. Arra vagyok kíváncsi amúgy, ez érdekelne, hogy nem mondjuk ki nevét, gyermekek védőszentje kim volt-e a megmozduláson, arra kíváncsi vagyok, és hogy csinál-e róla videót a gyermekek védőszentje, a pedofilok fő lebuktatója. Fővadász? A pedofil vadász inkvizitor kin volt-e a tüntetésen, és csinál erről videót, arra kíváncsi vagyok. Megmondom még arra, hogy ki azok a tartalomgyártók, akik azt mondják, hogy oké, igen, erről érdemes beszélni. De az a baj, lehet róla, nem kell egyetérteni a tüntetéssel. Elmondhatja most. Én se értettem mindennel együtt, ugye rangsoroltuk ugye a beszédeket is, lehet, hogy ezen valaki meg fog sértődni, hogy mi az Edina az utolsó, ő volt a legjobb, és ezen fog itt pattogni, ha egyáltalán mert nyilván megnézze a videót. De mondom, ez nem volna az értékéből az egésznek. Nem. És erre mondta ugye a Metal-kanál csatornán a társam, a Bazsó, hogy attól még, hogy aki neked szimpatikus, és akit te szeretsz, és azt bántják, azzal nem téged vántanak, tehát hogy az nem kell, várjál, element a kamerám, tehát azt nem kell magadra venni. De ha az Áriát bántsátok, akkor minket bántsátok. Na, akkor be is fejezhetjük Ennyi elég volt szerintem, mondom, gyerekek, hajrá továbbra is. Én legalábbis lélekben itt a messzi távol-keleten veletek vagyok mindenféleképpen, és minden hasonló megmozdulást, főleg ilyen színvonalon csak támogatni tudok. Szóban biztosan. Akkor megyünk kézenfogva, és ott leszünk a megmozduláson. Szóval csak Jó van, köszönjük, hogy itt voltatok, szevasztok!
Csá!